Sziasztok, Hazag Mihály vagyok, a Ustream-nél dolgozom, mint engineering manager, aminek a magyar fordítása a fejlesztési vezető. Elsősorban a csapatok hatékonyságáért felelek, az, hogy dolgoznak, milyen formában, kevésbé szólok be a technikai döntésekbe, illetve projektmenedzseri szerepkört is betöltök egy csapat esetében. Mekkora önállóságot érdemes biztosítani a munkatársaink számára, és miért fontos ez? Véleményem szerint azért fontos, mert ez a fajta tevékenység, amiben ti is gondolkodtok, ez nagyfokú kreativitást igényel nem csak a részletekről, hanem a munkatársaitok részéről is. Amikor magatokban ezeket a terveket szövegelitek, akkor sem feltétlen ilyen keretekben gondolkodtok, hanem azt szeretnétek, hogy minél inkább a ti gondolataitok minél szabadabban jussanak érvényre. Ha ezt végig gondoljátok, valószínűleg a munkatársaitok is így szeretnének dolgozni. Ez lenne az ő álmuk. Én azt gondolom, minél inkább biztosítjátok ezt nekik, annál inkább lesztek hatékonyak. Az önállóság biztosítása a munkatársak számára azért nem feltétlenül annyira egyértelmű, mint ahogy elsőre látszik. Hogyha az ember csak szimplán belegondol, akkor mondhatja azt, hogy hát persze csináljátok, ahogy gondoljátok, és akkor majd haladunk előre, de ennek azért vannak számos buktatói is. Én azt gondolom, hogy mekkora önállóságot tudunk biztosítani a kollégáink számára, az egyrészt függ attól, amit már említettem, hogy milyen tevékenységet végzünk. Minél inkább kreatív, annál nagyobb önállóságot érdemes biztosítani. Függ attól, hogy milyen személyiségek vannak az adott szervezetben. Tehát én találkoztam olyan példákkal is, amikor valaki lefagyott attól a lehetőségtől, hogy önállóan szervezze meg a munkáját és találja ki, amit szeretne csinálni. Viszont van, aki meg egész egyszerűen szárnyal tőle. Tehát különböző típusú emberek különbözőképpen reagálnak erre. A másik, amit érdemes megfontolni, az az, hogy önmagában önállóságot biztosítani nem elég. Ehhez mindenképpen egy célt is ki kell jelölni, ami felé haladhat az illető. Ha ez nincs meg, akkor maga az önállóság sokkal inkább demotiváló, nincsen lelkesítő. Nem tudom, hogy ismeritek-e a Csíkszent Mihály munkásságát a flow-ról, ami röviden arról szól, hogyha az ember egy bizonyos állapotban van, egy ilyen nagyon jó állapotban, akkor nagyon kreatív tud lenni, nagyon élvezi azt, amit csinál, gyakorlatilag megszűnik számára még az idő is. Ő azt mondja, hogy ennek az a feltétele, hogy a kihívások és képességek egymással egyensúlyban legyenek. Én itt az önállóságnál is ezt gondolom. Tehát a lehetőségek és az egyénnek a személyes kompetenciái kell, hogy egyensúlyban legyenek. Tehát ha olyan embernek adsz egy nagy önállóságot, aki egyébként irányításra szorul és egy szorongó alkat, akkor nem fog neked jól teljesíteni, akkor stresszes lesz abban, amit csinál. Ellenkező esetben, hogyha egy nagyon kreatív embert visszafogsz és szabályok közé szorítasz, akkor nem fogod tudni kihasználni a benne lévő potenciált, még rosszabb, motiválatlanná teszed. Ezt a gyakorlatban a legnehezebb nyilván megvalósítani, de erre azért többféle technika is rendelkezésre áll. Egyrészt, mint a Ustreamen belül is már kipróbáltuk a különböző workgroupok, vagy úgy tetszik munkacsoportoknak a szervezését, amikor egy bizonyos problémára fókuszálunk, és akkor ezekbe a csoportokba önkéntesen lehet jelentkezni. Ezek a csoportok általában nagyobb szabadságot szoktak kapni, mint általában a csapatok. Természetesen a csapatok esetében is törekszünk arra, hogy minél inkább autonóm legyen egy csapat, minél inkább önállóan dolgozzon, de talán ezek a munkacsoportok azok, ahol kifejezetten azok az emberek kezdenek összegyűlni, akik a leginkább igénylik ezt a fajta önállóságot. Egy másik példa arra, hogy lehet egy önállóságot biztosítani, most jelen pillanatban a csapaton belül, az egy viszonylag valóságtól elrugaszkodott példa lenne, hogyha azt mondanám, hogy egy csapaton belül mondjuk adott ember szabadon foglalkozhat bármivel, egy másiknak pedig nagyon szigorúan megmondjuk, hogy mivel. Ez sokkal inkább megint az kezdeményező készséget érdemes kihasználni. Volt egy csapat, ahol a különböző projekteknek, amiket a csapat vitt, többet is párhuzamosan, különböző felelősei lettek.
és a felelősöknek a kijelölés az önkéntes alapon ment. Tehát mindenki vállalhatta azt, hogy ő ennek a projektnek a gazdája vagy felelős lesz. Így aztán, aki szeretett volna nagyobb önállóságot abban, amit csinál, az vállalta egy ilyen projektnek a szakmai vezetését. Más, aki erre nem szeretett volna annyira vállalkozni, ez pedig beállt egy ilyen csapatba. Ez ebből a szempontból teljesen jól működött. Amit ebben a témában ajánlani tudnék, mint irodalom, az egyik ez a Daniel Pinknek a Drive című könyve, ami magyarul Motiváció 3.0 címen jelent meg. Ebben azt taglalja, hogy a szakmai kiválóság mellett az önállóság, illetve a cél mennyire fontosak abban, hogy a munkatársaitok hatékonyan tudjanak teljesíteni, de egy egész vaskos rész foglalkozik csak a szakmai kiválósággal, ezt érdemes ebben a témakörben olvasni. Illetve a témához csak nagyon érintőlegesen kapcsolódik a Csíkszent Mihálynak a Flow című könyve, amit már említettem.